Üdvözöllek! Szeretnéd idegen nyelvet tanulni, de nincs időd beiratkozni egy tanfolyamra? Ez a mini tanulási terv segít neked naponta 20 percben gyakorolni, hogy lassan, de biztosan elérd a céljaidat. Az egyéni idegen nyelvtanulásban a legfontosabb a motiváció, a rendszeresség és az aktív használat. Első körben határozd meg azokat a szakmai vagy személyes okokat, amiért szeretnéd megtanulni ezt az idegen nyelvet. Aztán oszd be az időd, és készíts egy tanulási tervet. Ha kell, inspirálódj az internetről. Ne feledkezz meg egy füzetről vagy egy naplóról, amiben jegyzetelhet, illetve a post-it vagy emlékeztető típusú kiegészítőkről és tollakról. Szeretnék ajánlani neked egy a világon széles körben is használt tanulási tervet. Ha naponta csak 20 perc áll rendelkezésre az idegen nyelv tanulása, oszd be hasonlóan az idődet. 5 percet szállj az új szavakra, 5 percet egy hallgatási gyakorlatra, ami lehet egy videó vagy egy podcast, esetleg zene, 5 perc olvasás, ami lehet újság, könyv vagy magazin, illetve 5 perc naplóírás. Szókincsbővítés. A leggyakoribb 1000 szó, vagyis 20%-a egy idegen nyelv szókincsének lefedi a beszélt nyelv nagy részét, ezért azt ajánlom, hogy ne ritka szavakat tanulj először, inkább koncentrálj a gyakori igékre, hétköznapi kifejezésekre. A mondatalapú tanulás a leghatékonyabb az idegen nyelv tanulásában. Ne csak szavakat tanulj. Keresd példamondatokat, aztán pedig írj saját mondatot. Így természetesebben rögzülnek ezek a szavak. Hallgatási gyakorlat. Stephen Krashen amerikai nyelvész szerint a nyelvet nem tanuljuk, hanem elsajátítjuk, hasonlóan a kicsi gyerekekhez. Ezért fontos, hogy előbb hallgassuk, aztán megértsük a jelentését, később pedig kezdjük el beszélni. Erre megfelelőek a podcastek, a feliratos videók, az egyszerű történetek. Manapság ezekhez nagyon könnyű hozzáférni az interneten. Olvasásgyakorlat. D. és Benford olvasási elmélete szerint könnyű, érdeklődésünknek megfelelő anyagot olvassunk, rendszeresen. Ez majd bővíti a szókincset, segít megérteni a nyelvtani szerkezeteket egy kontextusban, és fejleszti a szövegértést. Míg régen a gyermekmeséket ajánlották, mint olvasmány, én úgy gondolom, hogy a magazinok, hírportálok vagy egyszerű történetek nyelvezete, amit meg lehet találni az interneten, sokkal közelebb áll a hétköznapi életünkhöz. Így sokkal hasznosabb, hogy a hétköznapi kifejezéseket sajátítsuk el először. Az utolsó gyakorlat a naplóírás. Richard Schmidt elmélete első látásra nagyon bonyolultnak tűnhet, pedig igazából egyszerűen megfogalmazva ez annyit jelent, hogy naplóírás közben, mikor a saját gondolatainkat szeretnénk megfogalmazni és leírni, rájövünk azokra a hiányosságokra, amelyeket még pótolnunk kell ahhoz, szókincs vagy nyelvtani szerkezetek terén, hogy szabadon tudjunk fogalmazni. Ezért lenne fontos naponta 7-8 mondatot lefordítani, használjunk bármilyen fordító programot. Így, ha ismétlődnek ezek a mondatok, mindig visszatérhetünk az eredeti fordításhoz, és lassan rögzülnek ezek a szavak vagy kifejezések. Remélem hasznosnak találtátok ezt a mini tanulási tervet. Közben már lázasan dolgozom egy univerzális nyelvtanulási naplón, amelyben megtalálhattok tanulási tervet, személyre szabható gyakorló feladatokat, bővíthető szólistákat. Ez mind segít abban, hogy a tanulás könnyebb és rendszerezettebb legyen. Köszönöm, hogy velem voltál. Ha tetszett a videó, találkozunk a következőben. Szép napot!